Sziasztok, én Robi vagyok, és ebben a videóban eljöttem nektek a Tutorialson csatorna első részével, miképpen Adobe Photoshop C6 letöltése ingyen, a link le lesz a leírásban rakva, úgyhogy én már kimásoltam, mert találtam egy nagyon megbízható oldalt, úgyhogy nézzük. Kopászom, így elkatom. Várok 5 másodpercet. Letöltjük. És utána feltelepítjük. Én is letöltöm. Láthatjuk, hogy letöltjük. Nekem ez egy kicsit időbe fog kerülni, úgyhogy kiválom ezt a részt. Itt is vannak, szóval megnyitjuk a Mirror File, rámegyünk az edzére, feltelepítjük. Hát itt kiválasztjátok a magyart, tovább kiválasztjátok, hogy hol szeretnétek telepíteni. Hát én mondjuk a D-be, mindenki hova telepítik, kibontja a fájlokat. Így jó. Ez nem sok időt vesz el. Ez egy két, nem tudom, ez egy perc körülbelül. Futtatjuk. Hát, nem tudom, de lehet, hogy elindul. Most így, hogy nem kell futtatni. Hát akkor ide kitette nekünk az ikonját. Lehetséges, hogy nem lesz magyar, de meglátjuk, mert ez egy Photoshop hiba, mert nem szokták, hát igen, nem magyar. Angol, de én szerintem mindenki tud úgy angolul, hogy amennyire kell, szóval értitek. Na, és akkor most elkezdenénk egy olyan videót innentől, hogy szóval, hogy az alapokat átismertetném veletek. Ez ugye, most megpróbálom, hogy értsétek, hogy például én hogy csinálom a borítóképeimet, hogy csinálom a profilképen. Na hát ez most egy olyan videó lesz innentől kezdve. Szóval van itt egy zöld háttér, ami 1920x1440, hát ez nem nagyon jó, mert ugye borítóképként 2560 szorozva 1440-es felbontás kell neki, szóval azt hiszem, itt van, nem. Ez az, például megnyitjuk. Ezt én csináltam, csak nem lett jó, mert ebbe a sávba kellett volna csinálnom, és akkor már minden jól lett volna. Ugye? Most akkor tegyük úgy, hogy ez 2560-as, de mondjuk ilyet is lehet, hogy beírok, hogy new, megadjuk neki, hogy 2560, 1440-es legyen. Leokézzük, akkor ezt áthúzzuk, beillesztjük, ide húzzuk, megnyomjuk, hogy Ctrl-T, kihúzzuk ide a széléhez, elintézzük, és már is 2560 szorozva 1440-es felbontású lesz
a zöld hátterünk. Na, és ide, aki hogy szeretné, így szeretné, úgy szeretné, én most egy Minecraftosat fogok bemutatni, hogy szoktam csinálni. Én nem ezzel szoktam csinálni, mert van itt egy ilyen, hogy mindegy. Ezt így mondjuk ennyire húzzuk, kijelöljük, mert ez így könnyebb módszer, hamarabb is megvan, könnyebb is, és ezért pontosabb. Szóval én mindig a pontosabbra megyek, hogy mindig szép legyen, jó legyen, stb. Jó, itt még látjuk, hogy azért még kell finomítgatni. A füstöt azt nem fogom belerakni most, és hát igen, az őrláng. Egyébként a csatornán, hát hogy is mondjam, nem mindig tutorial videó lesz, igen, az a neve. Lehet, hogy lesz gameplay is, majd megnézem, hogy mit tudok belőle kihozni. Egyébként, mert hogyha úgy lenne, akkor Minecraft lenne, meg még nem tudom mi. Így. Oké, itt látjuk, hogy itt még kék maradt, szóval rákatolunk a mínuszjelre, kicsit összehúzzuk, pompát, katolunk egyet, jó, ide is katolunk egyet, még tovább, így, pluszjel, megigazítjuk, tökéletes. Most plusz jelen haladunk, bocsánat, bekapcsolunk, így, tökéletes. Jó, így még egy picit. Oké. Itt meg egy kicsit feljebb. Én szerintem tökéletes. Itt meg egy picit, igazíthatunk. Itt is. Jó, most rákatoltok erre a kurzorjára. Balra húzzátok, aztán kicsit le, elengeditek, kicsit összébb is lehet húzni. Nem baj, hogyha itt eltűnt, ide húzzátok, így. Hát egy kicsit úgy marad, de azért majd lehet állítani még vissza, itt. Így, hogyha rámentek is, akkor megnyomjuk most a Ctrl-T-t. Ez ugye a nagyítás, hogy milyen nagy legyen a kép. Még mondjuk így, ezt ide húzzátok. Mondjuk egy picit lejjebb, kipipáljátok, megnyitjátok a fájlt, berakjátok a neveteket, vagy amit szeretnétek, nekem tök mindegy. Ide húzzátok, nyomjátok a Ctrl-T-t, kihúzzátok egy kicsit nagyobbra, aztán egy kicsit magasabbra, csak most így, ide húzzátok, és kész. Én szerintem az tökéletes lesz. Csak itt még mondom, hogy lehet jobban megcsinálni, itt is azért, hogy jobban nézzen ki, mondjuk itt hagyhattam volna ezt a képet, de mindig. Szóval igen. Hogyha el szeretnétek menteni, ezt kétféle módon lehet csinálni. Rámentek, hogy file, mentés másként, itt kiválasztjátok a PNG-t, hogyha majd most itt van PNG, elmentitek az asztalra, stb. Én így szoktam, hogy file, mentjük webre, PNG 8 vagy 24, ez teljesen mindegyik. Nem kell ide még így is lehet, hogy nem látszik, mert ugyanúgy el fogja menteni. Itt optimizer legyen, monitor color, nem kell semmit állítani. Itt a nagyságot azért állíthatjátok, de ahogy így csináljátok, ahogy én, akkor tökéletes lesz. Úgyhogy elmentitek, kiválasztjátok, hogy ide, mentés, jó, mindegy, és akkor kész.
Na szóval, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, fel is iratkozhatok, pólók, cuccok a leírásban. Nagyon szeretném, hogyha követnétek, YouTube-on azért nagyon sokan néznétek a videóimat, és reménykedek abban, hogy többet tudok nektek segíteni. FIFA videók lesznek, hogy hogyan tudjuk letölteni, videóvágó programokból is nagyon sok videó lesz, hogy hogy mit kell videót vágni, lerenderelni, blender, stb. De ezt majd a következő részekben fogom tisztázni, úgyhogy sziasztok!